Minket bírói engedély nélkül lehallgathattak. Az esetlegesen még a birtokomban álló információkkal. Én azt gondolom, hogy meg tudom védeni magamat. A rendőri vezetésben is azért láttam olyan dolgokat, nem tudom, ezt kimondjam, de hát, hogy azt tudja érvényesíteni jogait, aki erőt tud mutatni. 10 000 főnyi rendőr nem fog egy 300 000 fős tömeget megfogni, hogyha bármi történik. Virág Norman Viktor, üdvözöllek a műsorban. Köszönöm a meghívást, sziasztok! Viktor interjúját már megcsodálhattátok a Partizán Politika nevezetű műsorban. Ugye Gulyás Marcival, hogyha jól emlékszem, vele volt egy interjúd. Nem közvetlenül az ott elhangzottakra, vagy nem az azután történtekre tudunk reflektálni, de mindenképpen javasoljuk nektek, hogy nézzétek végig azt az interjút is, azért, mert nagyon sok hasznos, fontos információ hangzott el ott, nagyon sok mindenre Viktor ott reagált, és mi a személyesebb vonzatát szeretnénk most boncolgatni az ő történetének, meg a közéletben az elmúlt hetekben, hónapokban történt eseményeknek. Említetted is, hogy te az NNI-nél dolgoztál. De mindezek előtt te hogy kerültél be a rendőrség kötelékébe, vagy mi volt ez az út? Én érettségi után egyből az NK-re mentem. Már abból érdekes volt az egész, hogy mi egy ilyen különleges jogi státuszt kaptunk az egyetemen, tehát hogy már egy ilyen hivatásosszerű tisztjelölt pozícióba szereltek föl minket. Fegyverviselésre jogosultak voltunk, illetve járőrtársként intézkedésre. És ez szokatlan egyébként az NK-nek a tanmenetéhez Mi képest? voltunk az első évfolyam, nálunk vezették be, tehát milyen próbaévfolyam voltunk, minket le is küldtek már a határa, még egyetem alatt, stb. Tehát, hogy azért így jobban alkalmaztak minket, mert ugye csak hallgatók voltak az egyetemen a diákok. Nyilvánvalóan elvégeztem az egyetemet bűnügynyomozóként, megkaptam a hadnagyi rendfokozatot, és én először vidéken dolgoztam, a Gyöngyösi rendőrkapitányságon, illetve a 60-i rendőrkapitányságon, a vizsgálóbeosztásban. Ezt követően kerültem a Nemzeti Nyomozóiroda kiberbűnözés elleni főosztályára. A Partizán interjúban is elmondom, hogy ez a főosztály több osztályból áll. A Szabó Bence ugye a gyerekvédelmi osztályon dolgozott, én pedig az ilyen kiemelt állami infrastruktúrát érintő informatikai támadások, kiemelt személyeket érintő informatikai támadások elhárításán dolgozó osztályon. Hozzánk kerültek az ilyen kiemelt kiberbűncselekmények. És mennyire volt egyébként gyors ez a folyamat, hogy említetted, hogy ugye az NK-ti már különleges státuszban már akár ott járőrtársként is előferdültetek, utána vizsgáló lettél, és a rendőrségi terepmunkából te milyen gyorsan kerültél át az NNI-hez? 2,5 év, vagy egy kicsivel több, mint 2 év, amit sima vizsgáló voltam. Ez gyorsnak számít, és nem azt mondom, hogy én vagyok a legfiatalabb, de szerintem talán az első 3-ban benne vagyok így fiatalsági listában, akik így bekerültek az NNI-hez. Úgyhogy ez egy gyors karrier volt, de nyilván ebben benne is van az, hogy azért ez az informatikai vagy kibernyomozás, hogyha úgy nevezzük, ez egy speciális terület, tehát hogy itt lehet, hogy egy informatikai tudás adott esetben többet ér, mint 20 év tapasztalat, és senki nem akarok ezzel most alacsonyítani, csak szimplán azt mondom, hogy az akkori vezetés észlelte a bűnüldözésben az új kihívásokat, és erre próbáltak reflektálni, adaptálni erre. De amikor ti ott dolgoztatok, és most nem is feltétlenül a közéleti vagy botrányokhoz köthető tevékenység, de hogy hatékonyan tud ez működni? Valamilyen szinten igen, ez egyre jobban képült és képülőben van, tehát hogy az NNI volt az első a rendőrségen belül, aminek kifejezetten, speciálisan lett egy ilyen főosztálya, ami csak kiberbűncselekményekkel foglalkozik. Országosan a rendőrségen belül az NNI volt az első, ahol ezt kialakították, tehát hogy gondolom én azt, hogy jó példát tudott mutatni a többi rendőri szervnek, illetve az országos rendőri vezetésnek. És te az ottani munkád során hogy érezted, hogy mennyire volt ez leterhelő, vagy mennyire tudtatok megbirkózni a feladat mennyiséggel? Mert ugye akár nyomozók, akikkel beszélünk, nyilván nem itt interjúban, hanem mint magánemberek egymásról sokszor arról nyilatkoznak, vagy azt mondják el, hogy irgalmatlan mennyiségű ügyük van, és nem bírják a tempót tartani. Igen, azt a Partizán interjúban is mondtam, hogy alapvetően a rendőrség hatáskörét, illetékességét, mind a büntetőeljárási jogi törvény, mind a 25/2013-as BM rendelet szabályozza. Az NNI-nél a kiemelt bűncselekmények vannak, és emiatt van egy ilyen hozzáállás a vezetőség részéről, hogy az NNI-nél kevesebb ügyet raknak egy nyomozóra, pont azért, hogy hatékonyabban tudja mondjuk kiemelt ügyben dolgozni. Most az a helyzet, jelenleg így nagyjából 2026-ban azt tudom elmondani, és majd ugye visszatérek az eredeti kérdéshez, hogy olyan brutális ügyszámokkal dolgoznak a nyomozók, a bűnügyi nyomozók és a vizsgálók, hogy itt Budapesten nem ritka 100 ügy sem per nyomozó,
amit gondolj, nem mindenki ossza le 30 napra a munkaórára, hogy akkor mennyit foglalkozik egy üggyel, de vidéken is a 20-30-40 ügy. Én még valamennyire szerencsés voltam, mert ugye a két vidéki kapitányságon, amit említettem, 20 és 30 között mozgott az ügyszám, plusz még adtam ügyeletet. Na most az NNI-nél azért ez lényegesen kevesebb, fejenként ez a pár ügy, nekem a 4-5 volt a max, de azok nyilván azok kiemelt ügyek voltak, a határidőkre jobban oda kellett figyelni. Van egy ilyen hozzáállás nyilván a vezetőség részéről, ami egy pozitívumként fel tudunk nekik írni mindenképpen. Hogyan vált egy ügy kiemelt üggyé, hogy ez egy felső döntés, hogy voltak erre módszertanok, hogy valami egy kiemelt ügynek számít, hogy nem csak úgymond a mezei rendőrségnek a feladatköre? Voltak olyan ügyek, amikor valamilyen, nem említek konkrét cégeket, de hogy olyan állami céget ért kibertámadás, ami egyértelművé teszi azt, hogy nekünk el kell járni, és akkor ez fontos. Persze ez egy kiemelt ügy. Volt egy olyan érzés az embernek, hogy volt egy kör, mi ezt úgy hívtuk a NNI-n belül, hogy VIP rendőrség sokszor egymás között. Hogy volt egy olyan kör, és ez főként mondjuk neresekhez, celebekhez, rendőri vezetőkhöz, stb. Tehát egy szűk kör, akiknek az ügyeit priorizálták, akkor is, hanem a mi hatáskörünk volt. Más ügyekben, például ezt nyílt forrásban nagyon gyorsan megtalálja az ember, hogy mikre gondolok, a Hatházi Ákos, a Tompos Márton, sok országgyűlési képviselők korrupció ellenes munkát végeztek. Tehát korrupciós bűncselekményekben tettek feljelentéseket. Hát nekem most nem jut olyan eszembe, amiben történt volna gyanúsítás. És ez nekem, legyünk jó hiszeműek, hogy mondjuk azok nem voltak bűncselekmények, vagy nem lehetett kinyomozni, a többit meg igen, de akkor is nekem kicsit furcsa. Maradjunk akkor annyiba, hogy furcsa, hogy azokban az ügyekben nagyon érdemi erőlépés nem volt, gyanúsítás én úgy tudom, hogy nem volt, még olyan ügyekben... És akkor így ítélet sem született senki. Hát nyilván is gyanúsítás, akkor... Nincs gyanúsított sem, igen. Igen. Tehát gyakorlatilag nem lett felelősségre vonva, ennek mentén következtetve végighaladva az, aki... Igen. valamit. A Tompos Mártonnak van egy nagyon jó videója, amikor a országgyűlési képviselők kérdezhettek a legfőbb ügyésztől. Az még pár éve volt, amikor még a Polt Péter volt a legfőbb ügyész, és akkor a Tompos azt hiszem, hogy konkrétan 50 ügyet felsorolt a Polt Péternek, hogy miben volt már azonnal feljelentése utasítás, tehát még nyomozás sem lett elrendelve, vagy nyomozás el lett rendelve, és gyanúsításig nem jutott el a rendőrség, tehát hogy valahol említi azt is, hogy milyen bizonyítékokat adtak át a hatóságnak. És akkor a te meglátásod szerint ezek valamilyen felsőbb utasításra lettek leállítva, vagy elsikamikálva, hogyha fogalmazhatok így? Az a rohadt érdekes a rendőrségben, vagy így a hozzáállásban, hogy annyira érzik a vezetők is, meg az állomány is, hogy milyen rendszerben vagyunk benne, hogy sokszor nem kell felső utasítás. Tehát már kialakult egy aféle önszorgalom az elmúlt években. Érzik az emberek, hogy mit tehetnek meg mit nem. És cenzúrázzák önmagukat, ez nem tudom, ez jó szó-e. Azért nem akarok nagyon ebbe belemenni, mert ugye ezek főleg korrupciós bűncselekmények, amelyek a hatháziak feljelentgettek, és ugye az nem az egyik se a kiberen volt, csak amennyire beleláttam, meg kollégáktól hallottam dolgokat, az a baj, hogy bármit el tudok képzelni, tehát hogy amit a Szabó Bence is említett, tehát hiszen az tök valid, hogy utána mentek volna annak, hogy ki az a Henry. Mert ugye nyilván az, hogyha te valahol egy szerverhez, akármilyen szerver, nem kell, ez egy párt szerver legyen, admin hozzáférést akarsz vásárolni jogtalanul, vagy egy backdoort akarsz kialakítatni a szerveren, akkor az bűncselekmény. Tehát ez a BTK 423 minimum alapesete, információs rendszervédelet megsértése, tehát hogy jogtalanul te oda bejutsz. Nekem úgy jött le az interjúból, majd javítsanak ki a tévedek, de hogy ők akartak volna erre egy eljárást, vagy utána menni, vagy bármilyen operatív eszközt alkalmazni, és hogy nem engedték nekik, és ez nyilván szerintem nem véletlen. Miért döntöttél úgy, vagy mi vezetett ahhoz, hogy végül otthagyod ezt a karriert? Nem ez a legfontosabb, csak elsőként ezt említeném meg, hogy azért a bérezés az teljesen más, és a felelősség is. Tehát, hogy most én már a magánszférába dolgozok, a versenyszférába, összehasonlíthatatlan az a stresszfaktor, amit érzek egy nap végén, hogy mennyire fáradtam le mentálisan. Úgyhogy ez is egy tökre
gondolkodós, meg felelősségteljes munka. Félreértés ne essék, az informatikusok nem üdülni járnak be az irodába, tehát ugyanúgy kemény. Nem, meg otthonról se, persze. Csak a stresszfaktort olyan szempontból értem, hogy nincs ott az embernek a fejébe, vagy a gondolatai mögött, hogy ugye rendőrök ellen indíthatnak katonai büntetőeljárást, fegyelmit, akkor nyilvánvalóan a parancsnoki nyomás, az állampolgárok részéről a nyomás. És hát jó esetben nem embersorsok múlnak döntéseken vagy nyomozásokon. Igen, ezt Partizánban nem is fejtettem talán ki, pedig én ezt mindig mondtam ismerőseimnek, hogy ugye Magyarországon van ez a közbeszéd, hogy a rendőrök csak trafiznak. Egy kapitányságon, ahol nagyjából 100 fő a létszám, ott egy ember van megbízva azzal, hogy trafipaxozzon. Tehát a 100 főből. A másik 99 fő az nyomozó, vizsgáló, járőr, KMB-s, közlekedési járőr, szabálysértési előadó, tehát hogy tök más feladatokat csinál. Tehát ennyire nem a trafizásról szól, illetve hát az, hogy oké, hogy itt nem kell lövöldözni, meg ez nem Amerika, bár nagyon ritkán az is előfordul, de hát azért minden szolgálatban embereknek a személyes szabadságát korlátoztuk, ami hogyha mondjuk jogtalan, és nincs meg a jogalapja, jogtalan fogvatartás, azért büntetőeljárást indíthatnak, kirúghatják az embert, tehát hogy azért van egy olyan felelősség mégiscsak, ami szerintem egy felelős döntéseket igényel, illetve hát az, hogy embereket meggyanúsítottunk sokszor olyan büntetési tétel, aminek még 10 év börtön. Nyilván stresszfaktor, az, hogy még mi volt. Nyilván nekem ezek a politikai dolgok nagyon nem tetszettek. Tehát az, hogy amikor ez már a BRFK-n volt, hogy bűnözőkkel kellett volna mondjuk foglalkozni, vagy adminisztrációs munkát végezni, hogyha beesik valami, akkor tudjunk haladni. Akkor volt egy ilyen, hogy a Lajos utcában, a 3. kerületben van egy ilyen kormányzati plakáterdő, ahol ilyen Manfred Weber, Zelenszky, nem tudom ki van kirakva. Pepitában, igen. Igen, és ez szerintem a mai napig történik. Ki kell menni civilruhás járőröknek, civilruhás rendőröknek, és nem járőröknek, és ezeket a plakátokat este 9-től hajnal 1-ig őrizni kell. Senki ne kérdezze, hogy miért pont ez a 4 órás időintervallum, szóval ebben a 4 órában ezeket a plakátokat őrizni kell, nehogy valaki letépi ezeket a csodás... Megrongálja a műkincset. Igen, ez úgy kezdődött egyébként ez az egész, hogy a egyenruhás állomány járt ki, csak valaki ott lakó elkezdett kamerázni, nyilván feltűnt, hogy amúgy nem nagyon van rendőr, de erre van, és akkor kiadták utasításba, hogy akkor civil ruhások, civil autóval, fegyver nélkül, stb. Menjenek oda ki. És ez is erőforrást emésztel. És ez csak egy a millió ilyen esetből gondolom, amikor ez is erőforrás. van felhasználva a rendőrség. Ez is erőforrás, a társadalmi megbecsültsége nagyon alacsony a szakmának, tehát több ok összeadódott, illetve hát, és ez nem nagy küpéségből mondom, vagy bármi, de hogy amit én szerettem volna, én elértem. A rendőrségem előtt, ugye kezdtem vizsgálóként, utána voltam felderítőzőnél, és ugye beosztott parancsnokként zártam le a karrieremet a BRFK-nál, tehát ugye láttam minden aspektusát, és egy vízilabdázótól hallottam nagyon régen egy interjúban, hogy ilyen életszakaszokra osztja föl az életét, és nyilván ez a gondolat szimpatikus volt, és most ugye eltelt 10 év, én így érzem ezt egy kereknek, hogy ezt lezártam, és akkor most jött egy olyan 10 év, amiben más célok és más karrierút áll előttem. És ha már ugye új életszakaszokról beszélünk, benned fölmerült az, hogy amennyiben ugye tételezzük fel azt, hogy a Tisza alakít végül kormányt, és ők ugye ezt a vagyon visszaszerzési hivatalt vagy állományt létrehozzák. Téged ez érdekelne egyáltalán, vagy történhet olyan, amitől te visszalépnél valamilyen hivatásos kötelékbe? Jelenlegi jogszabályok szerint én ugye most nem nagyon szerelhetek vissza, mert ugye én lemondással szereltem le, tehát lemondtam mind a szolgálati éveimről, mind a főhadnagyi rendfokozatomról. Nyilván ezt módosíthatják, vagy ha engednék is, hogy visszaszereljek, akkor ugye teljesen új nullára kéne kezdenem. Nyilvánvalóan meg az is eszembe jutott, hogy hát 60 pusztára, meg Batidára, még így társadalmi munkába is szívesen elmennék. Karitatívan is elmennék egy házkutatást tartani, meg a tapasztalatommal megtámogatni a dolgot. Viszont, és ezt most ne önzőségnek vegyék a nézők, vagy egy ilyen rossz indulatú dolognak, de hogy én azt érzem, hogy én ezt a 10 évet odaadtam az életemből, és tényleg amikor hívtak, mentem a határra, hajnalba bementem, hogyha
szervereket kellett lefoglalni, vagy adatot kellett lementeni. Ha tanácsadói szinten, vagy bármilyen szinten, vagyonvisszaszerzéssel akár nagyon szívesen segítek, viszont van azért egy 10 év lemaradásom ebbe a IT biztonsági témába, még akkor is, hogyha próbálok nagyon szorgalmasan hozzáállni, minél többet beletenni, de hát azért vannak 19-20 éves srácok, akik ebben nagyon jók, lásd Gundalf. Úgyhogy azért próbálom ebben utolérni magamat, akármennyire is szeretném, utol kell érnem magamat. Nagyon sok sikert kívánok nekik, mert egyébként szerintem rohadt sok pénzt vissza lehet szerezni, és rohadt sok meló lesz, úgyhogy ez igazi férfi munka lesz majd, aki ebbe a hivatalba be fog kerülni. De akkor te látsz abban a realitást, hogy ha is amennyiben ez a szenárió zajlik le, és hát adja az ég, hogy ez egy békés, nem tudom, hogy szakszerűen fogalmazni, igen, de egy békés átmenet történik, hogy akkor most az irgalmatlan tempóban külföldre kilapátolt vagyonokat is lehessen fogni? Beszéljünk egy fiktív szervezett bűnözőről, ennek a fiktív szervezett bűnözőnek legyen mondjuk 49 ingatlan a nevén, vagy kastély. Ezt a 49 ingatlant, ezt azonnal zár alá lehet venni, meg le lehet foglalni, tehát ezt így nem nagyon lehet, a szállodákat ugyanígy. Igen. Nekem megvan nagyjából a fejemben, hogy lehet eltüntetni vagyont, most nem adok ötleteket, nem mondom el nekik, szerintem nekik nem feltétlenül van meg a fejükben, de hát azért... Véletlenül vannak erre megfelelő szakemberek, akik tanácsokat adnak. Igen, de azért azt tudni kell, hogy nagyon sok országgal azért van valamilyen jogi egyezménye Magyarországnak. Európai Unión belül nagyon könnyen, pénzmosó paradicsomokat is, mint például a Kajmán-szigetek volt, Brit Virgin-szigetek, Bahamák, az Egyesült Államoknak a diplomáciája, őket is belekényszerítette legjobb tudomásom szerint, ugye ez a pénzmosás elleni nemzetközi egyezménybe. Nem úgy van, hogy kiviszi valaki a pénzt egy fiktív számlára, és akkor az elérhetetlen. A másik dolog, amit mondani akartam, ami nagyon sokan csinálják, vagy azt hiszik, hogy akkor majd nem lehet elérni őket, hogy rokon nevére, haver nevére átíratják a pénzt, meg a vagyontárgyat. Na mondjuk ennek a rokonnak tudomása van arra, hogy ez a pénz ez miből származik, akkor ezt úgy hívják, hogy pénzmosás, ami 1-5 év még az alapesete is. Tehát ezt így senkinek nem javasolnám, ha mondjuk van egy ilyen bűnöző ismerőse, hogy elrejtse a pénzét, mert ez bűncselekmény. Tehát, hogy még az ellen is jogi eljárás lehet indítani, aki ennek a vagyonnak a kimenekítésében segítséget nyújt. Valamilyen minősítő körülmény fenn, akkor már ez a büntetési tétel már nem 1-től, hanem megy fölfelé 2, 8, 5-től 10, tehát hogy ez azért... Csak ezek még mindig mind azok, akik ehhez hozzásegítenek, de hogy a te meglátásod, vagy szakmai véleményed szerint a tényleges felelősök, akik ennek a furcsa piramisnak a tetején állnak, ők felelősségre vonhatóak lesznek ebben? Én nagy olvasója vagyok az átlátszónak. Hát amiket ügyeket ott leírtak, azok sokszor azért elég egyértelműek, illetve hát én itt a rendőri vezetésben is azért láttam olyan dolgokat, amik a hivatali visszaélésnek minimum a gyanúját egyébként így megalapozzák. Bizonyos ügyekben biztosan, hogy el lehet járni. Fredinek volt egy interjúja, nem is tudom, talán az is Partizán volt. Ő nyilatkozta, hogy nem lenne azzal elégedett, hogy ezt a rendszert leváltják, és nincs semmi következménye, tehát hogy leváltják a Fideszt, átülnek ellenzékbe, és megy minden. Tehát, hogy valamilyen precedenst én azt gondolom, hogy teremteni kell, hogy mindenkinek legyen egy elrettentő példa arra, hogy a közösben nem lehet belenyúlni, mert az mindannyiunknak a pénze. És nem tudom, hogy neked arról vannak-e értesüléseid, hogy egyébként már a rendőrségnél irgalmatlan nagy rákészülés van több szempontból is egy esetleges rendszerváltásra, vagy kormányváltásra. Az én információim szerint nagyon sok kapitány vagy parancsnok ő már el is búcsúzott az állománytól. A harmadik kerületben konkrétan az a helyzet, hogy én, mint készenléti csoportvezető leszereltem, a kapitány beadta a leszerelését, illetve a rendészeti osztályvezető is. Hát amit el tudok mondani, az, hogy az elmúlt hónapokban hatalmas nagy készülődés, csapaterő készülődés volt. Ugye a csapaterő az, aki ugye találkozik ilyen tüntetéseken, stb. Az ember pajzsba, stb. Amíg rendőr volt, én nem láttam akkor a készülődés, most mindenkit, aki él és mozog, berántottak gyakorlatra a szolgált teljesítés terhére. Tehát ez azzal járt, hogy vagy nem, vagy ilyen csökkentett állomány volt csak a kerületekben, Budapesten minden rendőr gyakorolni volt. Egy ilyen szintű készülődés van. Hallottam olyanokat is, hogy vezetők már így igen mondták, hogy ők csak áprilisig vannak. Nem tudom, én remélem, hogy semmilyen jogsértés nem fog megvalósulni, tehát hogy nem lesznek 2006-hoz hasonló események. Meg hát illetve azt is tudni kell, hogy azért a rendőrségnek olyan a létszáma, hogy akik szerintem csapatszolgálatra bevethetőek, az nagyon maximum, az 10 000 fő. Tehát, hogy
inkább az és alatt. az országos szinten. Országos szinten, és 10 000 főnyi rendőr nem fog egy 300 000 fős tömeget megfogni, hogyha bármi történik. És ez azért lehet ijesztő, mert ugye látjuk, hogy a Balkánon hogyan vernek le ilyen tüntetéseket, vagy akár Belarusban, hogy nyilván, hogyha a rendőrség nem képes megállítani a tömeget, akkor jönnek a biztonsági cégek, jönnek a esetlegesen külföldi rendőrök, tehát hogy ez például nem tudom, hogy tudják, de például Kazahsztán volt egy ilyen nagy tüntetés sorozat pár éve, konkrétan orosz katonák mentek be kazak rendőri egyenruhába leverni a tüntetéseket. Hát annak idejében még Ukrajnában is, még 2014 vagy 12 előtt ott is. Így van. Szerbiában most is hasonló van, csak ott külföldi rendőrök nem tudom, hogy vannak-e, de ugye ilyen foci szurkolók, biztonsági emberek, stb. Hongkongban, igen, amikor ott is volt egy lejárt ez a 99 éves bérbeadása gyakorlatilag a szigetnek, ott effektíve mafiózók verték a tüntetőket a metrón. Ugye a rendőrségnek van egy jelentős létszám problémája, nem tudom, hogy fognak a dolgokhoz hozzáállni, de én remélem a legjobbakat, tehát hogy azért senki nem felejti el majd azt, hogy 16 évig hogy bántak ezzel a testülettel. Ebben reménykedem. Közben én is úgy hallottam, hogy nagyon nagy az elégedetlenség, vagy nem éppen oda pártolás a hivatásos testületekben is, de közben meg azt gondolom, hogy állományban, tehát aktív állományban lévő volt kollégáid, nem biztos, hogy vannak abban a helyzetben, hogyha kapnak egy utást, akkor arra nemet mondjanak. Pont azért, ahogy ugye fogalmaztál, hogy öncenzúrát is, mert gyakran alkalmaztak vizsgálók vagy nyomozók, tehát már egy olyan beléjük égett megfelelési kényszer van a retorziótól való tartás miatt talán, hogy... Igen, csak mondom, tehát hogyha szomorú vagy nem, ebbe a Partizánról is beszéltem, hogy ez a rendszer úgy működik, hogy azt tudja érvényesíteni jogait, ez kvázi amúgy ez darwinizmus, ha úgy nézzük, hogy aki erőt tud mutatni, vagy kvázi tényleg erős, azt tudja a jogait érvényesíteni ebben az országban. Sajnos ez egy jogállamban nem így kéne, hogy működjön, mindenki egyenlő, és akkor mindenkire azonosan vonatkoznak a jogszabályok. Viszont amit mondtam, hogyha választási csalás felmerül, vagy esetleg nem akarják átadni a hatalmat, és megjelenik 300 ember az utcán, 300 000 ember, igen, vagy akár 500 000, a rendőrsége jelenlegi létszámával nem tud mit tenni. Mondom, sajnos ez így van, ez a természet ennek a rendszernek, hogyha valaki erőt mutat, akkor azt tudja érvényesíteni a jogait, mert meghátrál a hatalom, és ez egy sima büntetőeljárás során is így van. Tehát, ha te mondjuk ügyvéd vagy, jogász vagy egy jól menő vállalkozó, akinek van pénze, vagy médiamunkás, és te úgy mész be a rendőrségre, nekem az a tapasztalatom, hogy más eljárást fogsz kapni. Ezt személyesen is meg tudom erősíteni, mert még a korábbi epizódunkban egyébként Renátóval beszéltünk arról, hogy én milyen szürreális eljárás alá voltam vonva. Ott is az volt, hogy a családnevem miatt én a Teve utcába is hátsó ajtón kellett, hogy bemenjek, meg a vallomásomat azt fölküldték a föntieknek, hogy olvassák át. És ez így szokott lenni, igen. Jött a telefon, hogy mit kell benne átírni. Arra reflektálva, amit mondtál, én nem akarok nyilván vészmadárkodni, meg tőlem furcsán is hangzik. Én nagyon sokáig olyan formában vettem részt a közéletben, hogy szinte az összes ilyen megmozduláson, ami utcán történt, részt vettem egy időben. De nekem abszolút az volt a személyes tapasztalatom, hogy minden botrány körül volt, most hogyha ugye esetleges választási csalásról beszélünk, volt egy nagy felrobajlás, nagyon sok ember megmozdult, de utána, amikor konkrét fizikai konfrontációról volt szó, akkor a szóban forgó 300 000 embernek a 9/10 az lemorzsolódna, és a könyvgázlátának hazaiszkolni. Nem, félreértés, nem itt nem polgárháborút vizualizálunk. Nem polgárháborúra akarom itt az embereket úszítani, vagy az, hogy erőszakot alkalmazzanak. Szimplán csak azt, hogy ez békés módon is, tehát hogy az erőszak alkalmazása nélkül is lehet erőt mutatni. Tehát, hogy például, és hogy a példák, hogy a hatalom meghátrált, ugye a legtipikusabb ilyen, de tök kisebb ügy is volt, a netadó volt, ugye ilyen, hogy kimentek nagyon sokan, és a hatalom meghátrált, de hát most abba gondoljunk bele, hogy a Tisza szavazói nagyjából azok, a társadalmilag nézzük, akik az adót befizetik, akik dolgoznak, akik mozgatják ezt az országot. Na most, ha lenne egy általános sztrájk, senki nem megy be dolgozni, akár csak 500 000 ember, úgyis, hogy mikor Tiszára szavaz, több mint 2 millió, 500 000 ember nem megy be dolgozni, és nem fizet adót, járulékokat. Mi történik az országgal? Tehát, hogy mi lesz holnap?
mit lép erre a hatalom. Tehát, hogy én nem hiszek ebben a darwinizmusban, meg én a jogállamot támogatom, viszont sajnos ez a tapasztalataim közül talán az egyik legfontosabb, hogy aki erőt mutat, pláne egy ilyen rendszerben, azt tud érvényesülni. Jutott el még hozzám egy olyan információ, amin én ledöbbentem. Aztán nyilván, tehát kíváncsi vagyok a te véleményedre, hogy te mennyi realitás látsz ebben. Most ugye beszéltünk arról, hogy hatalmas nagy rendőrségi készülődés van, igen. De amin én teljesen ledöbbentem, hogy a legjobb tudomásom szerint, hozzám eljutott hír, nem én szültem meg, kapitányságokra le lett adva egy névlista olyanokról, akiket garázdaság esetén nem kell előállítani. Hogy szerinted ennek van bármi realitása, vagy ez egy ilyen belső pletyka lehet? Nem tudom, olyan fekete ruhás emberekre gondolsz? Hát itt szerintem effektíve felbújtókra. Tehát annak idején, amikor vagy ugye provokátornak szokták hívni, tehát annak idején, amikor még én jártam tüntetni, akkor is bárki, aki deviáns viselkedést mutatott a tüntetők közül, ott mindig a garázdaság merült fel. Igen, viszont ez... Erre meg azt tudom mondani, én nem tudok ilyenről, de ha esetleg van is ilyen, akkor a legjobb módszer arra, hogy nagyon sok mindent dokumentálni, és hogyha valaki névvel arccal dokumentálva van, hogy akár garázdáságot követel, és a rendőrök nem intézkednek ellene, vagy akár sajtókérdése később is megválaszolják, hogy nem indult ellene büntetőeljárás, akkor nyilván fel lehet jelenteni, aztán magyarázzák ki, hogy akkor ott van egy egyértelmű bizonyíték, miért nem indítottak büntetőeljárás. De egyébként is ezt tudniuk kell az ilyen NER 20 vonalába harcoló ilyen utcai verő embereknek, hogy leszarják őket. Most bocsánat a kifejezésért, de hogy nem fogják őket megvédeni. De bármit elkövetnek, még ha a Fidesz marad hatalmon, szerintem akkor is meg fogják őket hurcolni. Tehát, hogy ők annyira sokadlagos szinten vannak, hogy rájuk azok a privilégiumok, amik a piramis tetejére vonatkoznak, az őket nem fogja megvédeni. Hát ugye már az elmúlt hetekben sűrűn emlegetett fekete ruhások is ki lettek vetve a busz elé, tehát senki nem állt oda melléjük, akár a Valtontól, vagy bárhonnan máshonnan, hogy igen, ők a mi munkavállalóink voltak, szakszerűen jártak el, bármicsoda, nem. Azzal együtt, hogy nyilván nem jártak el szakszerűen, tehát bármi insignia nélkül hót feketébe kimenni egy demonstrációt elhárítani, ez... Én csak annyit mondok, nem mondok neveket, hogy mindenki menjen fel az internetre, és nézegessen szombathelyi, meg győri ilyen küzdősportklubokat, küzdősportgálákat, küzdősport promótereknek az oldalait, akik kimondom, ez a két településhez vagy két megyéhez köthetők, és nagyon gyorsan ismerős arcokat fog találni az interneten. Tényleg pár kattintás. Nem mondok neveket, mondom csak Szombathely, Győr, MMA, box, ilyeneket írjon be, és nagyon gyorsan találatokat fog szerezni, mert most nem tudom, ezt kimondjam, de hát, hogy már ledokumentáltak, hogy kimondhatom, de szerencsétlenek még ahhoz is bénák voltak, hogy legalább a Facebook oldalukat levegyék nyilvánosról zártra. Hogy na, most erre nem tudok mit mondani. Tehát ez ilyen alap, hogyha legalább valamit elkövetsz, akkor legalább így bújj el, vagy nem tudom. És közben valahol, és ez a személyes meglátásom, de valahol felháborító önmagában az a gőg is. Tehát szerintem részben ebben az is ott van, hogy hát mégis miért venném le? Én állok a jó oldalon. Mindegy, hogy turpiságot csinálok, úgyse lesz következménye. Tehát szerintem aki ezt szolgált, aki van egy ilyen tapasztalás. De szerinted ők azt gondolják, hogy a jó oldalon állnak, nem csak az, hogy ezért pénzt kapnak, és a pénz meg nem érdekli őket az elvek, tehát ők nem így gondolkodnak? Én ugye elég aktívan a mai napig ebben a magánbiztonsági szakmában dolgozom. Nincs irgalmatlan nagy cégbirodalmunk, mint hogy néha leírják, tehát azt hiszem jelenleg 11 vagy 12 állandó munkavállalónk van, meg vannak rendezvényeink, de én kollégáimnál is abszolút azt látom, hogyha olyan megbízásunk lenne, és én ezt mindig meg szoktam kérdezni, hogy figyelj, ez neked elfogadható, ez vállalható, hogy eljönnél erre, amivel ők erkölcsileg nem tudnak azonosulni, azt nem vállalják be. Aztán lehet, hogy vannak erkölcstelen emberek, akiknek tök mindegy, és tényleg a pénz számít, de szerintem ilyen mennyiségű állományt nem tudsz csak forintból felsorakoztatni. Aztán lehet, hogy én vagyok naív innen Budapestről. Hát még ugye arról nem tudsz beszélni, hogy milyen következmények értek téged azért, hogy adtál egy interjút a Partizánnál, meg nálunk is itt előfordultál, vagy már volt? Következmény még nem ért, én el tudom képzelni. Nagyjából az egyetlen büntetőjogi tényállás, amit elővehetnek velem kapcsolatban, az a hivatali visszaélés. Csak ezzel az a gond, hogy ez egy olyan büntetőjogi tényállás, ami
több együttes feltételnek, itt legalább ugye 2-nek kéne megvalósulnia egy időben együttesen, hogy én ezt elkövessem. Már ugye a Pálinkás urat se gyanúsították meg, és még szerintem a választásokig nem is fogják, meg szerintem engem se. A lényeg az, hogy egy nagyon fontos feltétel nem áll fenn a hivatali visszaélésnél, az pedig az, hogy én nem szeretnék senkinek jogtalan előnyt szerezni, illetve jogtalan hátrányt sem. És hogyha ez meg nincs meg, akkor az egyik feltétele hiányzik a bűncselekmény elkövetésének, és így én azt gondolom, én mindig jogkövető állampolgár vagyok, büntetlen életű, én mindig is így éltem az életemet, és azt gondolom, hogy azzal, hogy ezeket a dolgokat elmondtam, itt akár itt, vagy akár a Partizánban, azzal én bűncselekményt nem követek el. Arról sem szabad megfeledkezni, és Isten őriz, hogy én tanácsot adjak neked, vagy bárkinek is, de hogy irgalmatlan magánkézben lévő apparátus dolgozik azon, hogy az ilyen felszólaló embereket ugye hiteltelenítse, akár nyilvánosság előtt megalázó helyzetbe hozza, és különböző módokon vegzálja. Tehát, hogyha csak saját pár példával élhetek, ugye én is több minden miatt elő lettem állítva, ami aztán az összes ügyről fölmentettek, de az is egy hosszas, fájdalmas procedúra. A nővérem, amikor részt vett megmozdulásokon, indult képviselőnek, őt kirúgták az állami munkahelyéről. Édesapám Soroksáron egy picike kis körzetben, egy kis ilyen szigetnyi helyen indult ő is helyi képviselőnek, neki a TV2-sek drónt röptettek a háza felé. Én például a saját családomban ilyen módon megtapasztaltam, vagy akár azt, hogy megfigyeltek, házkutatást kaptunk. Az ilyenekre te lelkileg vagy valamilyen más módon már felkészültél? Igen. Az egyik a kérdés egyik részére válasz az, hogy ezt a Marci is kérdezte, és neki azt mondtam, hogy szerintem a Szabó Bence esetében is azért gyanúsítottak. Egyrészt szerintem ott hibáztak is, mert ez ilyen inkább alsóbrendű parancsnokoknak az akciója lehetett, nem biztos, hogy föntről engedélyt kértek, és ezzel lehet, hogy amúgy nagy pakit követtek el, hogy őt meggyanúsították ilyen gyorsan. De hogy azt kell látni, tehát, hogy mind a Pálinkás, mind a Szabó, mind én nemzetbiztonsági cél átvilágítással rendelkezünk, kifogástalan életvitel ellenőrzéssel, minket bírói engedély nélkül lehallgathattak, csak ha a szolgálatoknak a kedve úgy tartotta. Tehát minket bármivel lekaraktergyilkolni egyrészt nincs is, másrészt, hogyha ki is találnak valamit, akkor az rájuk ég vissza. Tehát, hogy engedhették azt, hogy akkor ilyen fontos hivatali pozícióba, tehát akkor ezzel konkrétan azt mondják el, hogy a belső ellenőrzés igazából átenged ilyen embereket. Ez ilyen 22-es csapdája akkor. Egyrészt 22-es csapdája, tehát marad az a szintlépés, hogy valamilyen eljárással megpróbálnak ráijeszteni az emberre. Nyilván nem azt mondom, hogy nincs bennem semmilyen félelem, de azért tudom ezt kezelni, és azért nem tart vissza ezektől az interjúktól, vagy akár attól, hogy majd még több információ még kijöjjön. Az lebeg a szemem előtt, hogy 1956-ban 10 éves srácok harcoltak Molotov koktélokkal a szovjet tankok ellen. Kivégezték őket, tehát hogy a Mansfeld Péternek az ügye az egyik leggusztustalanabb, hogy 16 éves volt, talán 56-ban megvárták, hogy 18 éves legyen, és utána végezték ki. Igen. Tehát, hogy azt gondolom, hogy ha nekem a karrierem akár megsínyli, vagy valamilyen büntető eljárás keretében kapok egy felfüggesztett börtönbüntetést, vagy pénzbüntetést, az nem mérhető ahhoz, hogy nálam fiatalabbak mit tettek már ezért az országért, úgyhogy ők meg se tudták védeni magukat, én legalább azt gondolom, hogy valamennyire én a 10 év rendőri tapasztalattal, és az esetlegesen még a birtokomban álló információkkal, én azt gondolom, hogy meg tudom védeni magamat, és hogy is mondjam, felelőtlenség lett volna, hogyha nem állok ki, és nem teszem meg ezeket a dolgokat. Annak ellenére, hogy van bennem egy félelem nyilván, csak ez nem olyan, hogy ez megbénítson, vagy visszatartson. Tehát akár nem túlzó kijelenteni az elmondottak alapján, hogy téged valahol a hazaszeretet is motivált arra, hogy a nyilvánosság elé állj? Nyilván persze szeretném, hogyha ebben az országban jobban mennének a dolgok, tehát ez nyilván. Meg sok minden változna, persze, az jó lenne. Ha ezt nevezhetjük patriotizmusnak, vagy az a szeretetnek, akkor igen, vállalom. Tehát, hogy... És nem javallott lejárató kampányt folytatni, mert akkor megvalósul a kölcsönös megsemmisülés elve, hogyha jól értem a mondandódat. Folytathatnak lejárató kampányt, igazából nem nagyon izgat, mert meg amúgy is, tehát hogy én úgy tudom, például Vona Gábor tök jó pénzeket keresett az ilyen sajtóhelyreigazítási perekbe, hogy szétperelte ezeket a szennymédiumokat, de hát a járató kampányok is egyre nevetségesebbek, tehát hogy ez a Szabó Bencére ennyit tudtak mondani, egy áruló, tehát hogy meg a Pálinkásra is. Igen.
Bár azzal együtt, hogy nyilván nem te, meg nem én vagyunk ennek a célcsoportja. Szerintem ez egyre kevesebb embernél működik. Vagyis legalábbis szeretném remélni, hogy egyre kevesebb embernél működik. Tehát, hogy nekem legalább van 6-7 olyan ismerősöm, aki 22-ben a Fideszre szavazott, és most a Tiszára fog. Klasszikus, nagyon mainstream gondolat, de hát, hogy mindennek vége egyszer, és minden rendszernek is vége egyszer, úgyhogy... Neked például van valamilyen szakmai vagy emberi kötődésed a Tiszához, vagy csak pusztán bennük látsz érdemi változást? Nincs semmilyen kötődésem, sőt, én a Tiszával egyébként rengeteg dologban nem értek egyet. Pár dolog, ha már megvalósítanak, az már szerintem egy nagyon nagy előrelépés. Tehát ha bevezetik ezt, hogy maximum 8 évben maximalizálják ugye egy miniszterelnöki ciklust, a választási rendszert arányossá alakítják át, akkor a közmédiának ezt a brutális nagy finanszírozását lecsökkentik, a bűnözők ellen eljárást indítanak, akkor én azt gondolom, hogy már megérte. Úgyhogy meg alapvetően is, tehát ez nem egészséges, hogy egy politikai kör 16 éven keresztül vezeti az országot. Ráadásul, mint mondtam is, hogy nekem ha valahova van kötődésem, és meg ebből lesznek személyes konfliktusaim, meg már vannak is, hogy inkább a Fideszhez, de hogy senki ne gondolja azt, hogy itt valami oligarcha szinten. Igen. Szimplán arról... ezen pártagságot jelent? Nem. Szimplán arról van szó, hogy anyai ágon a család ugye nagy földterületekkel rendelkező parasztsághoz tartozott, és ugye kulákoknak nyilvánították őket. Emiatt ugye a 90-es évek után hát ugye kisgazdapártiak voltak, csak nyilván a kisgazdapártot ugye leszalámizták, vagy hát felszívódott a Fideszben. Utána volt egy Fidesz iránti szimpátia, de hát már ez is megszűnt, mert ugye a komcsikhoz való surlódás, a másik meg ugye apai ágon, meg a család bizonyos része, meg ugye felvidéki származású. Tehát én mai napig is nagy Dunaszerdahely foci csapatrajongó vagyok, és ott is ugye volt egy ilyen, hogy a Fidesz támogatja határon túliakat. Igen, meg ugye szavazati jogot kaptak a külhoni magyarok. Hát ugye a felvidéken nem, mert ugye ott a szlovák állampolgárság, amíg felveszed a magyart, igen, ott nincs. Ott nincs, de hát nyilván valamilyen jellegű támogatások voltak. Senkinek nem akarom az értelmi képességét, még nem akarok itt személyeskedni, de azok után, hogy a Robert Ficóval elkezdtek haverkodni, én nem látom azt, hogy mi motiváció lehet még mondjuk azokban a felvidéki magyarokban, vagy származáson magyarokban, akiknek van még magyar állampolgárságuk is, vagy már átköltöztek, hogy ezt a rendszert támogassák. Tehát, hogy nem. Hát egy olyan rendszert, ami folyamatosan ellentmondásokban botlik be. Így van, és például a Fideszben az egyik taszító, hogy minden ilyen identitás hazugságok megdőlt. Tehát, hogy nem tudunk olyat mondani, ami identitás hazugságok ne dőlt volna meg. Ugye a nyugatpártiság, a gyerekvédelem, akkor a klasszikus családmodell, határon túli magyarok támogatása, a rendpártiság. És még amit mindenképpen fontosnak tartottam megkérdezni tőled, hogy a meglátásod szerint, hogy mitől alakult ki benned egy ennyire erős morális vagy erkölcsi iránytű, ami mentén, ahogy látom, éled az életedet, vagy kezeled a karrieredet? Jon Snow volt a példaképem a Trónok harcában. Nem, egyébként az ő karakterét nagyon jónak tartom, de tényleg az erkölcsi tartás, hogy mondja akkor is igazad, hogyha abból hátrányos származik, nekem ez nagyon szimpatikus volt, meg a kiállás, hogy vesztes csatába belementek, de nem tudom, ez valahogy kialakult egyébként. De akkor nem egy erős családi példakép váltotta ki ezt belőlen? Nem, én azt gondolom, hogy nem. De az a lényeg, hogy alapvetően ilyen vidéken egy nagyon ilyen proli lakótelepen nőttem föl. Az volt a szokványos, az alkoholizmus, családon belüli erőszak, az ilyen nihilizmus, nem nálunk, de hogy mondjuk így a szomszédoknál, és nyilván a rendpártiság az ilyenkor egy ilyen kívánalom lesz az emberben. Tehát amikor én bekerültem a rendőrséghez, és akkor ki kellett boxolni a bakancsot, meg kivasalni az egyenruhát, meg ápoltam megjelenni reggel, meg szobaszemle, az nekem egy ilyen nagy dolog. Kicsit olyan, mintha az ellen lázadnál. Fordított lázadás, igen, így van. igen. És akkor ezzel együtt jött az, hogy ez nagyon megvolt az enkán, ez a monarchiának, meg a horthy rendszernek az idealizálása. Ugye nyilván oda is vitték be, még épületszinten is ugye volt Ludovika Akadémiára az egyetemet. Tehát, hogy
oktatók részéről, vagy a hallgatóság kötődött ennyire történelmileg? Hát alapvetően már a helyszínválasztás is, Aha. és akkor ugye az ilyen zászlófelvonó ünnepségek, díszegyenruhás ünnepség, stb. És akkor nyilván az ilyen, ezeknek a rendszereknek az ilyen, vagy az volt a szemünk elé téve, hogy ugye ez nagyon ilyen erkölcsös, nagyon őszinte, nagyon altruista, önfeláldozó, és nyilván ezeken nagyon szimpatikus volt, tehát ezt nem tagadom, hogy ez így nagyon tetszett. Már ez akkor is egy hazugság volt, tehát hogy nyilvánvalóan ott akkor se volt mindenki ilyen. És ezt felismertem, csak ez egy ilyen csak jött az életemben. Abban, hogy ilyen is lehetne. Igen. Így a hallottak kapcsán, vagy azon az úton, amint te végigjártál így időnként csalódva, időnként nagy sikereket megélve, van olyan, amint te változtatnál most így visszagondolva? Ez nehéz kérdés, azért, mert ha lenne is ilyen, nem biztos, hogy az a következtetés jön abból a változtatásban, amire én gondolok. Tehát, hogy sokszor olyan nagy... Nem, inkább én ezt úgy fogom föl, hogy ha valamit nem jól csináltam, vagy nem tetszett a múltban, akkor nem próbálok nem rágódni rajta, hanem a jövőben olyan következtetéseket levonni belőle, hogy bölcsebben tudjak dönteni. És a mostani felnőtt fejeddel, ezekkel az élettapasztalatokkal van olyan, amit, hogyha itt ülne veled szemben a gyerekkori önmagad, akkor neki megfogalmaznál? Nem tudom, az idealizmus az fontos dolog, de nem mindent felülíró. Tehát, hogy ez, amikor jelentkeztem a rendőrséghez, egy nagyon ilyen idealista szellem volt bennem, tehát, hogy 18 éves hülye gyerekként én tényleg azt gondoltam, hogy ha én jelentkezek rendőrnek, és akkor ezt én ezt becsülettel csinálom, akkor ténylegesen jobb lesz a közbiztonság Magyarországon. Tehát, hogy azért lehet idealistának lenni, meg az elvéhez hű lehet az ember, de a realizmus nem hagyhatja figyelmen kívül, én azt gondolom. És akkor most már úgy látod, hogy ez nem, vagy legalábbis nagy rész nem az állományon múlik, hogy milyen a közbiztonság Magyarországon? Hát nyilván egyrészt az állampolgárokon is múlik. Tehát, hogy mondjuk egy társadalom mennyire edukált. Tehát ez egy ilyen tipikus netes csalások, hogy felhívják, banki csalások, hogy felhívják őket. Ezeket a bűncselekményeket úgy lehet a legegyszerűbben lecsökkenteni, hogyha leteszed a telefont, amikor felhívnak. Tehát már kinyomozni ezt sokkal nehezebb, meg utána meg egy szervezett bűnözői körnek. Nyilvánvalóan több pénz, képzettebb állomány, kevesebb ügy, az érezhető javulást mutatna, de ugye ez egy több tényezős, illetve nyilván az is nagyon számít, hogy mondjuk az állampolgároknak a bizalomszintje az milyen a rendőrség felé. Hogy adott esetben mondjuk egy KMB is ki tudott olyan kapcsolatot, körzeti megbízott, ki tudott olyan kapcsolatrendszert alakítani a helyben lakókkal, hogy azok mondjuk felderítéshez szükséges információkat átadjanak nekik. Tehát, hogy azért ez egy több összetevős. Én nem, ilyen szempontból nem csak a MVVH, de a új országos rendőrfőkapitánynak a munkáját se irigylem, mert rohadt nehéz munka lesz a reputációját felépíteni. Meg helyreállítani a lakosság felé. Igen. Nem tudom, javíts ki a tévedek, de hogy én úgy tudom, hogy például 2006-ért sem kért senki soha bocsánatot, amik ott történtek. Tehát, hogy például ez egy olyan gesztus lehetne, amivel talán lehetne kezdeni, mert hogy mondjam, hogy ez olyan lenne, ami a mostani Tisza, meg a mostani Fidesz szavazók felé is, én azt gondolom, hogy ez egy gesztus lehetne. Nyilván most nagyon sok rendőr elküldött valahova, mert sok rendőrt ismerek, aki ténylegesen ott megsérült, meg megdobták kővel, de hát ha volt is provokáció, én hallottam ilyen híreket, akkor is én azt gondolom, hogy azért a 50. évfordulóján ennek nem szabadott volna megtörténnie, még provokáció esetén sem. Hát megfelelő szakmaisággal lehet, hogy megelőzhető lett volna az egész. És nem az állomány részéről, aki ott állt és fogadta a térköveket, és próbálta fejjel kikerülni. A Gyurcsány azt mondta, hogy nem volt eléggé felkészülve rá a rendőrség akkoriban, hogy ezt meg tudják csinálni. Nyilván azt a Fidesz kormány se vizsgálta ki a 16 év alatt, hogy az hogy történt, hogy ott voltak olyan rendőrök, akiken nem volt azonosítószám. Tehát, hogy az azt jelenti, hogy akkor egy rendőr, vagy nem tudjuk, hogy rendőr, aki mondjuk abban az egyenruhában volt, ezt mindenki fejezze be a mondatot magának, az bármit elkövethet, mert ugye egy módon lehetne beazonosítani, tekintve, hogy nem látszik az arca, az az azonosító száma. És onnantól kezdve, hogy nincs azonosító száma,
az majd, hogy nem embert is ölhet, mert nincs felelősségre vonás onnantól kezdve. Úgyhogy... Tehát bízunk benne, hogy ez a jövőben változó tendenciát fog mutatni, higgyve higgy és bízva bízzel. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél ide is, és szakítottál ránk némi időt. Mindenképpen nézzétek meg a Gulyás Mártonnal Partizánon készült interjút is, kicsit más aspektusaiból, meg konkrét ügyek esetében vizsgálják a kérdéseket, és amint elkészül a YouTube csatornán, vagy föltöltitek rá az anyagot, akkor mindenképpen ahhoz is linket, elérhetőséget meg fogunk veletek osztani, ahogy még többet a Viktor által feltárt, vagy által foglalkozott témákból meg tudjatok nézni. Ha pedig ugye magánbiztonsági témában érdeklődnétek, akár rendezvénybiztonságra van szükségetek, személyvédelemre, akár magánnyomozásra, vagy éppen partnereinken keresztül kivonuló szolgálatra, riasztórendszerekre, biztonságtechnikára, akkor pedig forduljatok hozzánk bizalommal, mert ez a mi szakterületünk, és kérlek, osszátok meg ezt az adást, hogy a Viktorral történt beszélgetésünk minél több emberhez eljusson, mert mi ezt csak akkor fogjuk folytatni, hogyha titeket érdekel. Nagyon szépen köszönöm az idődet, és bitang sok türelmet, erőt és kitartást kívánok az elkövetkezendő hetekhez, mert azt hiszem, hogy kelleni fog. Nagyon szépen köszönöm. Ha van rá lehetőségetek és időtök, akkor nézzétek meg majd a videókat, amikkel készülök. Kövessétek be a Victory Agent csatornát, ugye ez egy ilyen szójáték a nevemből, és hogy ügynök Y-nal. Töltök föl annyi tartalmat, amennyit lehetséges, úgyhogy kövessétek a csatornámat. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, köszönjük, ha végignéztétek, osszátok meg a videót, vigyázzatok magatokra, és ha szükség van ránk, hívjatok, mert jövünk. Sziasztok!